Sziasztok, én MRH 263 vagyok, és itt vagyunk egy videóban, itt vagyunk a Szentendrei BKV Múzeumban, amit közben itt vagyunk rajta egy ZU-nál vagyunk, amely egy régi volt orosz szovjetek gyártották, aztán megint néz ki belülről. Ugye nemrég volt ebből egy nosztalgia járat is, ez az N76, melyik van, már mit tudom én. De nem ez. Hát így néz ki a vezetőfülke. Ezt mindjárt átszállunk a másikba is. Az jó 5D-be fogunk átszállni, az 573-as percszámúba. Ilyen a vezető fülkéje. Így néz ki belülről az utastere. Ez is egy volt ugye régi orosz szovjetek gyártották ugye. Az jó 945-ös percszámban voltunk az előbb. Így néz ki. Közben itt mellettünk egy rába DR 3,5-ös is. Szép darab, de kettő. Most először ki fogunk menni, aztán megnézzük a villamosokat is. Na aztán meg itt vagyunk kint az udvarán. Itt látjátok, itt van egy 400-es percszámú Gantt G2-es metró, ami az a legelső magyar gyártású metrókocsia. És mivel vacsorálteztük, hogy itt rohadt szét, kopik meg minden. Aztán ugye selejtezték és idehozták a múzeumba az egyik szerelvényét. 2009. November, nem tudom mikor került ide. Aztán meg van itt minden amúgy bőven. Közben itt van egy 801-es, 601-es és 802-es fejeszámú visszahív szerelvény kiállítva, ami azok még most is jelenleg vannak Pékelynek az állományba véve a H7-es hív vonalán. De ami az biztos, hogy nem túl sokáig lesznek ott forgalomba. Közben itt látjátok, hogy itt milyen rossz állapotban van már, itt szét van kopva az egész mindenhol, hát szarul néz ki. Jó, hát nyilván ilyen. Na itt vagyunk a villamosoknál. Itt vagyunk, felszállunk és körbenézzük erre a 22-es percszámú nosztalgia villamoson. Így néz ki. Így néz ki belülről. Közben itt van egy 3020-as
és 5934-es fejszámú UV villamos is. Hát, rohadt régi. Nyilván. Itt van még egy 214-es fejszámú MKV, és itt van még a pótkocsija is. Közben itt van még a pótkocsi a 21-es fejszámú, a 22-esnek. Közben itt van még egy 147-es fejszámú bengáli villamos is. Azt még itt van még egy Chapter 754-es is. Közben itt van még egy 448-as számú nosztalgia villamos is. Hát nem éppen ez szokott közlekedni, nem éppen ez szokott lenni nosztalgiálatban, de azért egy ilyen szokott lenni. Azt hiszem van 461-es, mit tudom én melyik, de az is ilyen favázos. Mit? Itt van még egy 1000-es pályászámú villamos is. Ami hát nem éppen ez szokott menni nosztalgiálatba, hanem a 2624-es pályászámú G villamos szokott közlekedni nosztalgiáratba. Itt ilyen a beltere. Nyilván szintén itt van még egy 1625-ös felszámú nosztalgiáz is. Azt meg itt van még egy 72-es felszámú valamelyik MDV villamos. Tévas már. Hát az igen, az tassára ugyanígy. Kicsit másabb az ülésök. Közben feszünk erre az 1625-ös fejszámú lavasra. Szintén. Hát ez már mondjuk modernebb ülésekkel vannak itt felszerelve. Hát tudjátok. Hát jó néz ki. Ez is. Azt meg itt van még a legelső gyártású gépszerelvény, ami azt a legelső. Hát ez eléggé furán néz ki az a mozdony egyébként. Mit nem mondjak erre.
Ilyen a beltere. A vészféke. Hát, igen. Itt van még egy 3750-es fejszámú Zsufi villamos, Ikarus üléses, részes, ajtós, felszerelésű villamos, ami ugye ez régen a 36-os villamos vonalon közlekedett, egészen a Kápolna utcától a keletig ment aztán. Hát eléggé furán néz ki az a villamos, mit nem mondjuk erre. Jól van, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok be egy lájkot is, iratkozzatok fel rám, na, elosztok.